CFD kereskedés. Hogyan tudunk kereskedni a CFD-kkel az EQ Traderben? Válasszuk a Tools menüsor Price and Trade menüpontját. Instrumentumot a New Instrumentum menüpontban tudunk berögzíteni, vagy a görgők segítségével, vagy pedig szabad kézzel begépeljük azt. Mielőtt beküldenénk a megbízást, győződjünk meg róla, hogy ráklikkeltünk az Enable Trading gombra. Mindaddig, míg nem tettük meg ezt, csak szemlélő üzemmódban tudjuk használni a kereskedési felületet, tehát inaktívan. Ha több számlánk van, az Account menüpontban tudjuk kiválasztani azt a számlát, amelyikre a megbízást szeretnénk berögzíteni. Klikkeljünk az instrumentumra. Klikkelés után megjelenik a képernyő alján a kereskedési ablak. A kereskedési ablak Trade fülét válasszuk. A Trade fülön a megbízás mennyiségét a Quantity menüpontban tudjuk beállítani, vagy a görgők segítségével, vagy pedig szabad kézzel. A kereskedést a Sell vagy a Buy gomb benyomásával tudjuk beállítani, értelemszerűen vételi megbízást, vagy pedig eladási megbízást szeretnénk beküldeni a rendszerbe. Most például egy eladási megbízást küldünk be. A megbízás teljesülése után azonnal kapunk egy megerősítő ablakot, amely részletezi a megbízás paramétereit, a megbízás dátumát és a megbízás időpontját. A megerősítő ablakot lehetőségünk van kinyomtatni, illetve a Close gomb benyomásával be is zárhatjuk azt.